Sziasztok! Nem csak a Dizi Horgászat csatornát látjátok. Újra vízpart. Lejöttem egyet horgászni a Fűzvölgyi csatornára. A mai horgászat apropója, hogy körülbelül ilyenkor forgattam 2 éve az első kis YouTube videót, tehát ez egy ilyen 2 éves születésnapi videó lesz. Megpróbálok keszeget, esetleg pontyot fogni. Az egyik boton csukára vagyok bedobva, tehát egy ilyen klasszikus csatornapece lesz az etetőanyagom. Hát ez egy ilyen folyóvízi sajtos, egy kis maradék, meg pontja per piros, ami ilyen negyed meg pici zacskók voltak az alján. Azokat próbálom előni. A csali az csonti, ha nagyon rám áll a törpe, akkor rá fogok próbálni a kütyűre is. Az idő hál' Isten kellemes, bár kicsit fúj a szél. Ettől független szerintem jó kis pece lesz. Ha van kedvetek, tartsatok velem, és meg engedjétek meg, hogy ezúttal megköszönjem mindenkinek a csatornán való 2 éven át tartó jelenlétét, az, hogy néztétek a videókat, hogy egy szerintem tök kultúrát közösség jött valamennyire össze. Köszönöm a csatornának, ha lehet ilyet mondani, a jó embereket, akiket megismertem. Hoppá, csukára van is kapás. Szóval összességében abszolút nem bánom, hogy elindítottam annó ezt a kis kísérletezést. Hát ahhoz képest egy kicsit a technika hál' Isten előnyére fejlődött. Visszanéztem az első videómat, elég jókat mosolyogtam a képességeimen meg a minőségen, de úgy gondolom, hogy egy folyamatos fejlődés, ezért látható a csatorna történetébe. Remélem a szél nem fog belezavarni a hangba, bár meglepődnék, hanem de ettől független még egyszer köszönöm mindenkinek az elmúlt 2 évben az aktív jelenlétet, a sok kommentet. Hát meg úgy egyáltalán, hogy nézitek a videókat, az olyan jó érzés. Jó, köszönöm akkor még egyszer mindenkinek a figyelmét, tartsatok velem és nézzük meg, hogy mit ad ez a csatorna. Erről nem beszéltem, hogy a felszerelésem az egy Corum Allrounder 360 1,5 librás, és van nálam egy Delfin Dunai Carp 3 méteres, az a csukáspeca. A Corumon lényegében hosszú előkézek, bár egy kicsit rövidíteni fogom, mert szerintem bonyolítja csak a dobást, és ilyen lényegében ilyen alsó bedobással dobok, mert nem tudom mennyi, opá, jó? Ki kellett volna egy kicsit. Jó, újra kezdem. Alsó lendítéssel dobok, ajjaj, van baj. Ekkora távra. És körülbelül ide magam elé 10 g-os a kosár, de ezt majd fogom valószínűleg később egy kicsit cserélni. Nem azért, mert nem áll meg, ezzel nincs gond. Csak egy kisebb töltőtömegűre fogom, mert csináltam egy 5-6 dobás etetést is. Tehát úgy gondolom, hogy összességében van ott márkaja, és egy idő után nem akarok túl sokat bejuttatni. Ott a kapás. Egy. Szép kis dévérkeszeg. Nem is pici, azt a egyszeret. Mutatom. Na, marad ez a hosszú elők egyelőre, úgy néz ki, hogy szépen szelektálja. Hopp, ide kakélt szegényke. Egy szép kis dévérkeszeg. Csatornakeszeg. Mehet vissza. És előre hoztam ide a mellettem lévő nátfalhoz a ragadozós cuccot, mert itt volt speciál kapás. Ja, marad ez a hosszú elők. Hát tettem rá itt macska nyelvet, víz alatt van éppen, mert csak úgy tudtam, annyira meredek a dőlészeg a zsinórnak, meg közel van, hogy lényegében nem lehet megültetni a zsinórt. De magát a kapást így is valamennyire jelzi, hogyha van. Nincs rutinom a spicről történő csukahorgászatra. Na, megy előre. Jók vagyunk, már fogtam egy kölökdévért, egy törpeharcsát, de akkor még nem videóztam. Meg akkor most volt ez a kis dévérkeszeg, ez egész szuper.
Hát tehát van egy nagyon jót amúgy bolózni is, ha nem fújt volna a szél, az volt az elsődleges tervem. De arról már letettem. Még a spicbotot is elég volt behajtani. Így most maradtam a klasszikus fenekezés cuccnál. Itt is klipszelvel vagyok, még erre a távra is próbálok valamennyire pontos lenni. Ide is gumival klipszelek. Ó, basszus. Ezt a kis merítőt hoztam. Nem gondolom, hogy kell ide több. Meglepődnék, ha lenne valami nagy hal. Ha, folytatjuk, szuper. Nincs meg. Ó, basszus, de kell. Még csak kísérletezett. Megy vissza, hát ha még ott van. Na, akkor mutatom gyorsan, így néz ki a csukás szerelékem, ilyen 2 horgos rendszer. Házi tirolifa. 2 egyágú horog. Csak ide így berakom, így ide. Nem is teszem messzebb felesleges. Itt volt a kapás. Teszek rá ide egy kapásjelzőt, mondjuk. Hogy lássam, ha megindul vele. Úgy szuper. Ó, izgi volt. Folyamatosan húzta, eresztette, húzta. Tetszett. Hopp, hopp, hopp. Volt egy odaütés, és amikor... és utána abba hagyta. Majd ez a dévérkeszeg lett belőle. Már nem is vagyok benne biztos, hogy röptetős. Ó, de szép dévér. Szeretném megmutatni azért. Na, egy szép kis csatorna dévérkeszeg. Na, már ez a legnagyobb. Kettőt oda birizgált neki, ezt üldögét rajta. Elég fura szokás ez. Ó, húsom. Jó, hát akkor ott szabadon van eresztő. Sajnálom. De ezzel nem szoktam nagyon cserégetni a tartásukat, mert mindig akkor ugranak ki. Na, ez egy szép kis dévérkeszeg volt. Meglepően szép. Csak megigazítom itt a helyemet. Csukásra még eddig egy kapásszerűség volt, de bízom benne, hogy ma még jön valami szép. Ott a hal. Nem volt időm nagyon gondolkozni. Na, ez egy szép dévérkeszeg. Hű, de fárasztani se kell ebbe a kis vízbe őket. Na, ez egy szép dévér. Ups, ezt jó kiröptettem, de hát a bot bírja. Ó, de örülök, hogy lehet dévéreket fogni, mutatom. Hát ez már egy 20 pár centis kis dévérkeszeg. Nagyon szép. Még egyszer kimutatom, aztán megyek is vissza. Na, úgy látszik, megjöttek a halak. Jó pár órája eltetek egy helyet, és most már talán jó lesz. Oké. Dobok újat, aztán mehetek tovább. A kapás, Dunajkápra. Na, mit csíptünk vele? Kütyűbeszarás, hát ez ennyire működik. Mutasd magad, csúnya darab. Jaj. Ez is 700. Na, mondjuk azért nem rossz méretileg.
Hát ez ő lett a nyertese a kütyűnek, aminek nem örülök, de mindegy, ez van. Még egyszer mutatom egy gyönyörű nagy, hát gyönyörűnek nem hívnám, de nagynak annál inkább törpeharcsa. Ott egy jó kapás, meg is van. Annyit trükköztem, mert nem tudom mi van az ajzaton. Ezért tettem fel egy... Oh, te jó Isten, mekkora gyönyörű! Atya Isten, mekkora ez vörös szárnyú keszeg. Tettem fel a horogra egy darabnyi kecelt. Magyarul kilebegtettem előkehozba, és ő lett a... Fú, hát ez csodaszép. Azt a hétszervet. Ide nézzetek, mekkora vörös szárny, gyönyörű. Nagy teli pocakkal. Mindjárt kiugrik el, igen, éreztem. El akar indulni. Még egyszer gyorsan megmutatom, aztán visszaeresztem, gyönyörű. Minden elemében csodaszép. Így látszik a legjobban, így. Csodálatos kis jószág. Na, megy is vissza, hadd szaporodjon. Ennek de örülök. Na, most maradok szerintem ennél a lebegtetett cuccnál. Jó, merre vettem szegényt. Hát, ha az így eredményesebb, mert nem tudom, kétségeim vannak, hogy nincs az ajzaton valami olyan növényzet, amit közelben nem látok. Vagy amit nem érzek, mert néha jön fel ez a vonalas alga, lehet, hogy ez már van alul. Azért gondolkoztam azon, hogy ki lebegtetem. És akkor 2 szem, 3 szem csonti, hogy izegjen, mozogjon, és akkor így néz ki a csali, egy ilyen kis mini hungarocellel. Hú, de örülök, ez nagyon szép volt. Úgy néz ki, bevált ez a hungarocelezés. Igen, ott a következő hal. De jó. Az előbb is eszembe juthatott volna. Ó, de szép kis karika. Mutatom, egy mini karika. Jó, most kiszabadítom, hoppá. Hát itt egy szép kis karika keszeg. Na, úgy néz ki, működik ez a valami. Lehet, hogy csak most jöttek ide a halak, ezt igazából nem tudom. De elég szépen pikpak jönnek a kapások. Marad minden ugyanaz. Hát ez végre már működni fog, és egy kicsit felgyorsulnak az események. Most már szerintem van 4 óra is. 11 óra fele kezdtem el érdemben pecázni. Addig nem volt túl sok minden. Na, kíváncsi vagyok, hogy ez működik ennyire, ez a cucc, amit rátettem, vagy csak simán most ott vannak. Ilyen lendítés dobástáv. Kényelmesen, és akkor le is rakom. Ó, megint micsoda kapás. Na, úgy látszik, működik ez a arocel. Húha. Mi vagy te, húsom? Karika. Na, de jó, ez ki. Nem is kicsi. Azt a 700-et, de örülök neki. Lenne, nem ugrana ki a kezemből. Nem mutatom, hát itt egy gyönyörű szép nagy karika. Na, még egyet kimutatom. Hoppá. Basszus, egész nap volt itt az a nikecel, egy ilyen pici darab itt volt a fűbe. Gyanúsnak kellett volna már akkor lennie, hogy
Valószínűleg kell egy kicsit lebegtetni. Nincs mese. Hát ez egy nagyon jó. Megérte kijönni a más nem ezért a tanulságért. Az előkém ez ugye 20 centis. Kb. Annyira van kilebegtetve a cucc. 15-20 centire a kajától. Nagyon jó. Örömteli. És azért leellenőrzem, hogy lebege. És igen, gyönyörűen fennmarad, jó. Tehát akkor ez a lebegtetés a mostani halfogásnak valószínűleg a záloga. Kaját se nyomom bele annyira. Csak ilyen éppen, hogy bejussom. Már egy pici azért jöjjön le víz közt. Hát ez tök szuper. Kíváncsiak, hogy jön a következő ilyen gyorsan, mint ezek. Na, volt egy belerántás, nem értettem, hogy miért nincs kapás, de hát már rajt volt a hal. Ó, nem is rossz. De jó, itt ülök 5 perc, volt az elején egy ilyen belerántás. Az csak úgy áldogáltott. Húha, nem is pici ez. Erre kiúsom. Ennyi előnye biztos van ennek a Coromon Runnernek, hogy ezt hoztam. Semmi nem indokolja az erejét, de legalább tudok röptetni szép kényelmesen. Ó, egy szép dévérkeszeg. Na, akkor nézzük, mit szól hozzá. A bot hátbírja. És a száját se teszette szét. Na, hát itt a következő szép dévér. Úgy látszik, működik ez a kütyű. Viszont most már mosok kezet. Elég szar sajnos itt a terep, bár nem panaszkodok, mert sokkal jobb, mintha nem lenne semmi, csak a partoldal. Viszont majd legközelebb, ha ide jövök, valószínűleg hozok ásót, meg többféle nikecelt, az biztos. Hát ez fergeteges. Ott a kütyűs hal. Fajsa vanyalász. Ajjaj, nem is rossz. Első nagyobb bacska halma. Én neked bólint. Na, mutasd magad. Ó, egy szép becsületes dévérkeszeg. Hát ez az Erdei Attila Duo Wafter, ez a ananász fajsav, ezt valamilyen nagyon szeretik a... Ajjaj. Nem biztos, hogy reptetős méret. Nagyon szeretik a készekfélék a Tiszán is, meg a... Látszik, itt a csatornán is kiválogatja a nagyját. Te jó ég, de szép. Hát ezt muszáj lesz összepiszkolni. Szeretném megmutatni. Szerintem ez itt egy igazán szép kis dévérkeszeg. Jogi visszamészusom azt a 700-et. Na hát ez megért az egész napos etetgetés. Na hát ez egy medunán se számít rossznak szerintem. Úgy gondolom, hogy csatornán meg végképp. Na hát gyönyörűen leverte, hogy kell. Csali is megvan, megy is vissza. Biztos voltam, hogy leválogatja egy kicsit a nagyobb halakat, de hogy azt a gyönyörű dévért is, oda nézzetek, csatorna dévér. Hát ez már van, vagy 25-30 centi. Nagyon szép. Egészséges. Hú, de örülök neki. Még egyszer mutatom, ennek még úgy van is kiterjedés, ez 20, 30 centis. Ebből jöhetett volna egy picivel, akár több is ma. Na, ezt visszaeresztem, mert a nyálkája nem a legjobb barátom. Na, menj vissza, szerencséd volt. Megúsztad egy szúrással. Hát ez tök jó. Na, és ez az Erdei Attilás. Savanyánász.
Tesztek szuper. Ha, yes! Gyógyalagok, de gyönyörűek, atyaik. Előbb itt ittak előttem. Ott a gyógyalag. Másik. Ó, de szép madarak, atyaik. Hát valószínűleg a videó nem fogja visszaadni, de ott iszogatnak. Azon a kevésbé emberzavart a helyen. De szép madarak. Vége a pecának, ennek a második éves szülinapi csatornapecának. Egy kicsit visszatértem a kezdetekhez. Jól éreztem magam, nagyon hangulatos tud lenni egy ilyen csatornapeca. Röpködnek a madarak, csend van amennyire. A mögöttem lévő mezőgazdasági területeken azért volt aktivitás, de összességében egy csöndes hely, az idő kellemes volt, szóval marha jól éreztem magam. Úgy gondolom, hogy csatorna viszonylatban sikerült fogni egy-két szebb keszeget is. Ennek is nagyon örülök. És lényegében így megvolt a második évi szülinapi peca. Jó, még egyszer köszönöm mindenkinek, aki eddig velem tartott. Ha gondoljátok, tartsatok velem a továbbiakban is, hogy tudom, csinálni fogom. Szeretem ezt a videózást. Ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára. Nektek nem jár semmilyen kötelezettséggel, nem kerül semmibe. Én csak örülök, ha látom, hogy nő a feliratkozók száma. Vigyázzatok magatokra. Csengőgomb bekapcsolásával kaptok infót a plusz tartalomról. Én zárom soraim, mert konkrétan éhen halok. Öltözzetek azért még rétegesen, sajnos már a szúnyogok is megjelentek. Vigyázzatok még egyszer magatokra. Tartsatok velem legközelebb, és köszönöm az eddigi részvételt mindenkinek. Sziasztok!